Itt vagytok, pakták? Igen, hát jöjjetek amennyire lehet itten közelebb. És mielőtt itten egy kicsit beszélünk Nandavan, ottan látjátok, ahol van ez a fasor. És félúton a nagy fasor, és itten Nandavan között, ott van a fasor, ottan van Sésasái. Srila Prabhupád, amikor Vrindávonban volt, akkor Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur Parikramához csatlakozott, oda ment csatlakozni, és voltak a bakták, ők akkor ottan voltak, hát Kósiba voltak, mert ez közel Kósihoz, itten van ez a fa, ez itten Kósi. És akkor úgy volt, hogy este mindenki elmegy megnézni Sésasái. Sésasái az jelenti, hogy az, aki fekszik a Sésa ágon. Szóval ez Siva Daksai Vishnu. És ottan van egy nagy szép murti, Krishna, ahogy fekszik, Sésán és Lakshmi Devi, Srimati Radharani masszírozza a lótuszlábát. És Prabhupád nem ment, inkább maradott, mindenki elment, Prabhupád ott maradott hallgatni, Bhaktisiddhanta Thakur adott leckét, és egy pár tanítvánnyal, és akkor úgy észrevette, és értékelte Bhaktisiddhanta Thakur, hogy Srila Prabhupád inkább hallgatott, lelki tanítómesterétől, mint elment valahová. Prabhupád úgy fejezte ki, hogy nem mit fogok látni, inkább hadd hallgassam Guru Maharaja. És akkor úgy volt ott. Na most ez a Sésasái, ennek van egy története. Mondtam ugye, hogy vannak több Rasa-lila kedvtelések Vrindavanban, szóval mindenhol igazából történik, vagy majdnem mindenhol Rasa-lila, és majdnem minden este történik az Krishna és a gópik között. És általában egy helyiségen van az, vagy Vrindavan erdőben, vagy Govardhannál, vagy Nandagram, nem távol, szóval Javatba, de van egy, amiben Garga Samhitáról, amikor egész körül mennek Vrindavanba. Mindegyik erdőbe körül, és ottan többször elfáradnak a gópik, mert olyan nagy táncolás az egy dolog, de aztán másik, hogy körülvándorolni egész Vrindavanon. És akkor ottan is volt egy olyan, hogy egyszer, amikor a táncolás között Krishna és Srimati Radharani eltűntek. És aztán mentek keresni, gópik, mindahogy úgy olvassuk Bhagavatamba, és aztán egy idő után megint megnyilvánult Krishna és Sivarama, és akkor kérdezték a gópik, hát hova mentél? Hova mentetek? És akkor Krishna mondta, hát bocsánat, de pont amikor itten volt ez a tánc, akkor éreztem, hogy értettem, hogy van egy baktám, akinek a neve volt Hamsa Muni. És ez a bakta, ő a tej óceánban meditál. A tej óceánnak az alán meditál. És amikor rajtam, és amikor ottan meditált, akkor jött egy nagy hal. Csak ez úgy mondja, hogy ez a hal, ez 4 mérföld hosszú volt. Szóval majdnem 8 kilométer hosszú. Nagy hal volt. És lenyelte
Hamsa Munit, szóval akkor kellett menni, hogy megmentsem, és azért tűntem el. És amiután megöltem, akkor pihentem, és mert ott van a tengeróceánban, ottan van Svetadvip, és akkor ottan kellett egy kicsit pihenni, mielőtt visszajöttem. És akkor azért mentem el, és azért tartott idő, amíg visszajött. És akkor a gópik nagyon kíváncsiak voltak, és ők mondták, hogy hát mi akarjuk látni ezt a formába, amiben te ottan pihentél a Szeishanágon. És akkor szóval itten ez a hely, ez a Sésasái, ez igazából Svetadvip, itten van Vrindávonban Svetadvip. És akkor Krishna megnyilvánította a Svetadvip szigetet, lehetett látni körül mindenhol, ahol mi itten ülünk, és az egész lét, ez mind a tej óceán, és akkor ő meg elfogadott egy ilyen 8 karú formát, és megnyilvánult Sesa, akin lefeküdt. Srimati Radharani, ő meg egy ilyen 8 karú Lakshmi formát fogadott el, és akkor úgy a 8 kezével elkezdte masszírozni Krishnának a lábát. És úgy nagyon el voltak bűvölve egy időig, ugye, gópik, és aztán persze inkább kedvelték, hogy akarták látni Krishnának 2 karú formát, és nem akartak megszokni Radharaninak 8 karú. De szóval ez a kettelés, ez itten van, és akkor ez meg ugyanúgy, mint itten Kosi, Dvorka, akkor ez meg a Svetadvip, az a Vaikunta bolygó, ami itten van a anyagi világban, annak az eredeti formája, az Vrindávonban, mert Vrindávonban minden az eredeti. És akkor ez itten, ez Nanda van. Nanda Maharaja, ő a apa szeretetnek a megszemélyisítése, ugyanúgy, mint a anya Yashoda, a anya szeretetnek, és ő neki olyan nagy szeretete van Krishna felé, ugye, hogy Krishna neki az egész élete, és mindig gondolkodik, hogy milyen szerencsés, hogy ilyen csodálatos fiat kapott. Ugye Nanda Maharaja, hát ott vannak Nandagramba, de ő is, ugye, mind ahogy bakták is akarnak, hogy hát menjünk el, és egy kicsit nyugodtan csapázunk, és csak gyakoroljuk a lelki életet, és a tudatot. Szóval ő is van, amikor onnét elmegy, annyiféle munkája van, ugye, tehénpásztorok, gópák, gópik, tehenek, szervezés, adminisztráció, ellenőrizni a tejet, azt eladni, elküldeni adót a Mathurába, mennek el gópák ottan eladni jogurtot, minden. Szóval van, mikor ebből ki akar ő is kapcsolódni, és akkor eljön ebben a nagyon csöndes helyben. Tehát, hogy milyen szép csöndes hely. És akkor ő bemegy ebbe az erdőbe. És akkor itten van az ő bhajan kutirja, és itten ő csinálja az ő bhajanját, és meditál Krishnán. Szóval az ő meditációja Krishnának a kedvelése, ilyen csodálatos dolgokat csinál, erre is meditál, hogy volt, hogy ő itten Krishna megnyilvánította egész Dvorkát, és annyiféle csodálatos dolgok történnek Vrindávonban. Szóval így ebben meditál, és nő az ő szeretete. Egy nagyon szép vers, erről majd fogom kérni, hogy Maharaja egy kicsit beszéljen. Van egy nagyon csodálatos vers, amit Rupa Goswami idéz Pragyávaliból, és ami azt mondja, hogy Sutim Apare, Smitim Mitare, Bharati Manye, Bajati Bhavadita, Aham Nihanandam Vande Yasyalim Vedam. És ez azt mondja, hogy
Azok, akik félnek az anyagi léttől, ők imádják a védákat, a Puránákat, a Mahabharatot. De én fogom imádni Nanda Maharajot, akinek az udvarába a legfelsőbb Brahman mászkál. Yeah, this verse goes like that. Let others fearing material existence worship the Vedas, the Vedic supplementary Puranas, and the Mahabharata, but I shall worship Nanda Maharaj, in whose courtyard the Supreme Brahman is crawling. Would you like to say a few words? That's after from the home. Well, I didn't for it. I'll translate. In Bhagavad Gita, Krishna says, Vedaischa Sarva Ahameva Ved. He's the conclusion of the Vedas. Bhagavad Gita-ban Krishna ezt mondja, hogy ő a Védáknak a következménye. So in Nanda Maharaj's backyard, the conclusion of the Vedas is crawling around. Nanda Maharajnak az udvarában a Védáknak a következménye mászkál. This conclusion is far beyond what the yogis, gyanis, and pious activity workers can ever understand. Ez a következmény, ez túl van mindazt, amit a jogik, a gyánik, vagy azok, akik ilyen jótékonyságokat csinálnak, tudnának megérteni. Sometimes we ourselves have difficulty fully grasping that we have been given the conclusion of the highest civilization, Vedic civilization. Valamikor nekünk is nehéz elképzelni, hogy megkaptuk a védik civilizációnak a legmagasabb következményét. We've been given the ultimate end. A legvégsőbb következményét kaptuk a védikus kultúrának. This extraordinary, inconceivable miracle is possible in this most dense and dark age because of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Ez a különleges csoda, ebben a nagyon sötét kalikorban lehető Chaitanya Mahaprabhunak a kegyével. Just think, this is the worst of all possible times to be in the material world, but at the same time, in this worst time, the best thing is most easily available. Csak gondolod, hogy ez a legrosszabb idő lenni az anyagi világban, de ebben a legrosszabb körülményekben, időben a legjobb dolgot, ami elképzelhető lehet élvezni. This stunning paradox we can always meditate upon. Ez a különleges ellenmondáson meditálhatunk. I'm living in the worst of times, materially speaking, yet the best of spiritual development is easily made available. Legrosszabb anyagi körülményeken lakok, de ugyanakkor a legjobb lelki lehetőségek vannak meg. Denizens of Kali Yuga have the great fortune of being here at New Vraja. A Kali Yugáknak a lakója nagy szerencséjük van, hogy itt vannak új Vrajadában. In the world around you is a culture whose ultimate conclusion is nothing but intoxication and illicit sex. A világ, ami körülöttünk van, nincsen semmi más, mint az a kultúra, mint tiltott szexuális élet és kábítószerezés. That's the beginning and the conclusion. Az a kezdés és a következmény. And the middle too. És a közép. So if you're trying to figure out what Western so-called civilization is about, you don't have to think too hard. Hogyha próbálod kiteríteni, hogy mi a nyugati civilizáció, akkor nem kell nehezen gondolkodni. Yet, amidst this disastrous civilization, we have a spiritual oasis such as New Vraja. De mindennek a anyagi káosz közepén van egy lelki oázis, And here, at this place, you're hearing about the
intimate activities of Lord Krishna and his devotees. És ezen a helyen halljuk a belsőséges kapcsolatot Úr Krishna és a társai között. And how Nanda Maharaj always regards Krishna as his son and that he should protect Krishna. És hogy Nanda Maharaj mindig úgy gondol Krishnáról, mint a kisfia, és hogy védelmet kell adni. Sometimes Nanda Maharaj says to other devotees, all right, you may call Krishna the Supreme Lord, but that's all right. I see him as my son. But in any case, all glories to your Lord Krishna. Nanda Maharaj valamikor másoknak azt mondja, jó, hát ti úgy láthatjuk, hogy ő az Isten, de én mindig úgy látom, hogy ez az én kisfiam, és hát minden dicsőséget a te isteneteknek. And all I know is that if I don't raise my son properly in Dharma and correct him when he's wrong, then I'm not doing my duty. Én csak azt tudom, hogy ha nem jól nevelem Dharmába, akkor nem csinálom az én kötelességemet, mint egy apa. In any case, all glories to your Lord Krishna. Minden dicsőséget a te Úr Krishnádnak. Sometimes there are debates in Vrindavan, very interesting debates about who is Krishna. Valamikor vannak viták Vrindávonban, hogy igazából ki Krishna. After Krishna does things like lifting Govardhan Hill Ami után Krishna olyan dolgot csinál, mint felemel Govardhan hegyet, or other amazing pastimes. vagy más különleges kezdelés. And then a wave of philosophical speculation hits Vraj. És akkor egy ilyen nagy hullám filozofikus spekuláció elönti Vrindávont. Very entertaining. Nagyon szórakoztató. Who is this Krishna? Is he a demigod? Ki ez a Krishna? Ez egy félisten? Is he Narayan? Vagy ő Narayan? At the same time, although we see such inconceivable potency, we also see that if you don't pay him attention, he cries, if, he chatters aimlessly like a little child. De ugyanakkor látjuk, hogy mindezeket a dolgokat, csodálatos dolgokat csinálja, de hogyha nem figyelsz oda hozzá, akkor szomorú lesz, és csak úgy non-stop fecseg, mint egy kis gyerek. They speculate, Nanda Maharaj and the cowherdmen, they speculate about Krishna, but they never lose in the slightest their spontaneous affection for Krishna. Nanda Maharaj és a tehénpásztor fiúk így spekulálnak, hogy ki Krishna, de sose nem vesztik el a spontán szeretetet Krishna felé. In other words, we should be careful not to think that the Nanda Maharaj and the cowherd men, they kind of stand back from their rasa and then start analyzing, who is this Krishna? What is Krishna? No, they're totally immersed in that rasa while they're speculating. De nem kell gondolni, hogy úgy visszaállnak az ő természetes kapcsolatukkal, rászákkal, Krishnával, ki ez a Krishna, és hogy csinálja ezeket a dolgokat, hanem mindig teljesen el vannak merülve, még amikor így spekulálnak az ő kapcsolatukkal Krishnával. That's why these pastimes are so spiritually entertaining. Azért ezek a kezdenések annyira lelkileg szórakoztatóak. As we're walking on this Parikrama, I'm remembering one of Srila Prabhupada's purposes that he wanted to establish a place of Krishna's pastimes outside of India. Ahogy itt sétáltunk ezen a Parikramán, akkor emlékeztem, hogy Prabhupádnak egyik célja, hogy megalapítani Szent Krishnának szent helyét Indián kívül. So you all have such a great fortune to play a part in this fulfilling desires of Srila Prabhupada. Így nektek van ez a nagy szerencse kiteljesíteni a vágyát Srila Prabhupádnak. Please don't take for granted your great fortune. Ne vesztjétek el a jó szerencséteket, vagy a látjátok, hogy milyen szerencsétek. In other words, by the
the desire of the devotee, Krishna can manifest his holy Dhama. A baktának a vágya alapján Krishna meg tudja nyilvánítani a szent helyet. For example, Srila Prabhupada had great transcendental hopes for New Vrindavan in the USA. Mint Srila Prabhupádnak nagy vágyai voltak, reménye voltak új Vrindavanra Amerikában. He wrote in Chaitanya Charitamrita that there's no difference between the activities in Goloka Vrindavan and at New Vrindavan. Srila Prabhupád mondta, hogy nincs semmi különbség Goloka Vrindavan cselekedése és új Vrindavan cselekedése között. So here you are fulfilling Srila Prabhupada's desire, and you should never doubt for a moment that you are participating in an historic event for all of human society. Itten részt vesztek Srila Prabhupádnak a vágyában, megnyilvánítani a vágyat, és sose nem gondolkodjatok mást, mint hogy részt vesztek egy nagy történelmi esemény az egész emberiségnek a haszonjára. Sometimes devotees in other parts of the world, when they hear about New Vraja, they scratch their heads and they say, why in Hungary? Amikor a bakták máshol világon halljanak Krishna völgyről, akkor úgy vakarják a fejüket és kérdezik, hogy miért Magyarországon? First they say, where is Hungary? Először hol van Magyarország? And then they start scratching their heads, why is this happening in Hungary? Vakarják a fejüket és kérdezik, hogy miért Magyarországon? But you cannot hold Krishna to any, you cannot restrain Krishna to any geographic concept. Nem tudod lekötni Krishnát semmilyenféle geográfikus koncepcióhoz. Krishna is attracted by bhakti. Krishna van vonzva a bhaktival. So where there is wonderful bhakti, then Krishna wants to be there. Ahol van jó bhakti, akkor Krishna ott akar lenni. You have the good fortune to be at a place where there's wonderful bhakti leadership. Szerencsét vagytok, hogy olyan helyen vagytok, ahol jó bhakti van, ahol jó bhakti vezetőség van. And by your example, you can inspire others throughout the ISKCON society. És a példátokon tudtok inspirálni másokat ISKCON társaságban. And then very soon, devotees around the world will be saying, instead of why Hungary, they'll be saying, why not Hungary? És időben bakták inkább mint azt kérdezni, hogy miért Magyarország, azt fogják mondani, hogy hát miért nem Magyarország? It's true, why not anywhere? Igen, hát miért nem sehol, vagy valahol, mindenhol. Simply Krishna wants to see where is the sweet bhakti. Krishna csak akar látni, hogy hol van az édes odaadás. So please continue with your glorious efforts. Légy szíves, folytatjátok ezzel a szép cselekedetésekkel, próbálkozással. And more devotees in other parts of the world are taking note. És több bakta a világon körül észreveszik, hogy mi történik. Finally, the American ISKCON has woken up to realize there are such things as farms and farming projects. Időben az amerikai ISKCON felébredett az, hogy vannak farmok és ilyen farm tevékenységek. So Srila Sivarama goes to the USA. They've already buttonholed him. This meet, we have to talk. We have to figure out what we're going to do here. Amikor én elmegyek, Sivarama elmegy Amerikába, akkor ottan megszervezték, hogy beszéljünk, hogy tudjuk, hogy mi az, ami itt történik. So in this way, what you're doing here inspires others around the world. Amit itt csináltok, inspirál másokat a világon. Thank you for allowing me to be here for a while to rejuvenate spiritually and physically. Köszönöm, hogy engedtetek, hogy itt tudok lenni egy időben,
felerősödni lelkileg és fizikailag. Of course, we hope one day to attract Srila Sivarama way down under to a rest in New Zealand. Egyszer próbáljuk, hogy Sivarama elmenjen Új-Zélandba pihenni. Writing, resting. Írni, pihenni. This is a short time only. Rövid idő. Looking at me like. Well, he has a few disciples there who will be eager to wait on him hand and foot. Ott van egy pár tanítvány. Van egy New Zealand in us. Huh? In New Zealand. In New Zealand? Yeah, and there's Goroy. Yes. Carta. So. Already, if he wants to come, we have a very nice place, and then we'll make it even better in time. Nice place to stay. Mert itt is van egy nagyon szép hely, és időben szebb lesz. De Maharajnak ottan van 20 acre, ami van 10 hektáros farm. I just told him the budget. Yeah. Oh, it's just very small, nothing. It's just very tiny, but land there is very expensive. Ott a föld nagyon drága. Because the number one industry of the country is tourism. Mert az első ipar ottan a turizmus, Number two is agriculture. a másik a mezőgazdaság. I was telling Maharaj how, with the current world economic situation, all the house prices in the cities are going down, but the farmland is doubling and tripling in value. Mondtam a Maharajnak, hogy a mostani világhelyzet az olyan, hogy a városokban megy le az ingatlan ára, és a vidéken meg a föld ára megy fel kettőször, háromszor. New Zealand is famous for its milk products, Új-Zéland híres a tejtermékek. high quality butter and high quality milk, Nagyon jó minőségű Yogurt. tej és vaj és jogurt. and in big demand all over the world. Mindenhol a világon igényelik. So now, let's say you're living in a town in New Zealand and there's so many farms around you, but when you go to the shop to buy milk products, you have to pay the price that the Japanese and the Chinese will pay for the milk products. Mostan, mintha lakunk egy faluba, Új-Zélandba, és elmegyek a boltba vásárolni tejet, ami ottan a környékből jön, a farmokról körülöttünk, akkor ugyanannyit kell fizetni Új-Zélandban, mint a japánok és kínaiak, akik megimportálják az új-zélandi tejterméket. Because the farmer will say, why should I sell to you at the normal price of 2 years ago when I can triple the price in selling to Japan or China? Azt mondja a farmer, hogy miért adjam én neked el ilyen olcsón, amikor kétszer-háromszor annyit tudom eladni a japán és a kínai vevőknek. You may say, but you're just down the road from me. We're all from the same country. It doesn't matter. De azt mondhatod, hogy hát jó, de itten lakunk, szomszédok vagyunk, és ugyanebben az országban vagyunk, azt mondják, de ez nem baj. Nem érdekel. Just last month in Tokyo, Japan, there was no butter. Múlt hónapban Tokióban, Japánban nem volt semmi baj. And so the Japanese government flew in the Prime Minister of New Zealand. Japán kormány beröpültették a miniszterelnököt Új-Zélandnak. And said, just send us all your butter. Never mind the price, we'll pay it. Csak küld el mind a bajatokat, nem érdekel, hogy mennyibe kerül, csak küldjétek el. And of course, the Prime Minister of New Zealand represents big commercial concerns, so she was very happy. Yes, no problem. We'll drain New Zealand of all its butter. Never mind that our people don't have butter. We'll send it all to Japan for top dollar. És akkor a miniszterelnök meg nagyon örült, hát persze, akkor elküldjük
mind a bajat Új-Zélandból. Nem baj, hogyha Új-Zélandban nincsen baj, de itt nem akarnak érte, és akkor az jó az iparnak. The Japanese Prime Minister revealed that Japan can only provide 40% of the food it needs. Only 40% of the food Japanese eat comes from Japan. A japán kormány akkor mondta, hogy igen, Japán csak 40% ennivalót tud biztosítani a japán embereknek, szóval 60%-ot be kell hozni mások. And the Prime Minister of Japan was explaining, young people don't want to farm, they all want to live in the cities. So that's okay, we'll get our food from New Zealand, we'll get our food from Australia, and then everything will be fine. Szóval mondta, igen, hát a fiatalok, ők akarnak dolgozni a városokban, ők nem akarnak farmokon dolgozni, de az nem probléma, behozunk az ennivalókat Új-Zélandból és Ausztráliából. So in any case, all this economic foolishness means the price of farmland is sky high now. De mindez a féle ostobaság azt jelenti, hogy a farmföld az meg olyan drága. So by Krishna's grace, we just have a small 22 acres. Így Krishna kegyéből van egy 10 hektáros terv. Of course, it has the stunning New Zealand visuals of oceans and mountains. Persze van Új-Zélandnak a csodálatos kilátása, tenger, hegy. And you can just, Maharaj will be able to look out from his balcony, he won't see another person as far as he can see. Kinézhetek balkonból, és nem látok egy másik embert sehol. Fresh sea breezes blowing. Friss tenger, szele. Never too hot, never too cold. Sosincs túl meleg, sosincs túl hideg. Persze nincs az dolog, hogy túl meleg. I told them there's no such thing for me as too hot. What Maharaj just said reminded me of a cartoon I saw at our godbrother's house, Vaisheshekar Prabhu. Amit mondtam, emlékeztettem Maharajot, ahol egy Isten testvérünk Vaisheshekárnak a otthonában látott egy ilyen rajzot. It was a cartoon of old people in hell. Ez egy rajz volt öreg emberek pokolban. And they were saying, they call this hell? This is not hot enough. Azt mondják, hogy ez pokol, ez nem elég meleg. They told me we're going to be burning down here. Azt mondták, hogy itt égni fogunk. So we called this 22-acre tract of land New Gupta Vraj. Ezt a 10 hektáros földet úgy hívtuk, mint Új Gupta Vraj. Mayapur, hidden Vrindavan. Mayapur, elrejtett Vrindavan. So, hopefully we can attract Maharaj to come down for his writing retreats. Hogy tudjuk elvonni Maharajot, hogy a írás lemenni írni. And he can give us some advice on how, with the limited circumstances available there, we might do something pleasing to Srila Prabhupada. És tudok is tanácsot adni, hogy abban a körülményekben hogy csinálni valamit, ami kedvező Srila Prabhupádnak. I just sent to a shot to do that. He's in Turkey, by the way, right now. Oh, okay. Back to he can come and you can also. It would require some experienced intelligence because there are so many restrictions in New Zealand for building. Ottan igazi tapasztalt intelligencia van szükség, mert ottan annyi korlát van az építésen. Because New Zealand is rated by the UN as the topmost ecological country in the world, so that means very severe building restrictions on land. Az UN meghatározza, vagy dicséríti Új-Zélandot, mint a legekológisabb, fejlettebb ország a világon, és akkor nagyon komoly korlátok
again, this particular tract of land, it's not all flat. It's hilly with some plateaus. És ez a föld, ez nem csak lapos, hanem olyan dombos, és vannak ilyen plátó It has a waterfall. It has vízesés van. 4 ponds. It has Négy tó van, a couple of streams. pár patak van. So there are some advantages and disadvantages. Vannak előnye és hátrányai. So we hope that one day Marge will come and sort us out. Reméljük, hogy egyszer eljövök. Just a short visit only. And then there's also Gita Nagari in the USA. És aztán van Gita Nagari Amerikában. It seems I may be taking up some responsibility there Lehet, hogy ottan valami felelősséget vennék on a team of other leaders. más vezetőkkel együtt. So we'd also be very happy to have Maharaja's vision there. Nagyon szeretnék ottan Maharajának a vízióját ottan. Again, this would be a very short visit, like 48 hours. Rövid látogatás, 48 óra. On his way from Hope you don't start Toronto. any other farms elsewhere. I never expected all this would happen. Én nem gondoltam, hogy ez fog történni. For example, next to New Gupta Braj in New Zealand, Új Gupta Braj mellett Új-Zélandban. there's several retreat centers. Ottan van pár ilyen visszavonuló helyiség, akkor emberek jönnek, úgy visszavonulni pihenni. So whenever we have big devotee gatherings, we rent 2 retreat centers and use our own property also. Amikor van valami nagy fesztiválunk, hogy összejönnek a bakták, akkor kibéreljük 2 ilyen retreat központot, és a saját helyiségünket is használjuk. Because they're all within 3-minute drive of each other. 3 perc vezetés van a egymástól. So now the owner of the neighboring retreat center, he's chanting 16 rounds and following the Four Ayla principle. Mostan a tulajdonosa az egyik ilyen központnak 16 kör csapázik és 4 szabályt követ. So he comes to the Krishna project and he's digging holes, he's planting in the garden, although he's a wealthy businessman. Eljön a Krishna projekthez, és úgy lukakatás és növényeket rak be, még hogyha egy gazdag bizniszember. So even though the circumstances are very restricted for what we can do in that situation, somehow or other Krishna is giving us some avenues to explore. Még hogyha a körülmények nagyon korlátozottak, Krishna ad nekünk lehetőséget, amit tudunk feltalálni. I mean, I'm making it all sound good just to entice, to attract Maharaj. Mondom, hogy előadnék, hogy szépen hangzik arra, hogy vonzani Maharaj. Thank you. Hare Krishna. Hare Krishna. Szépen. Devamrita Swami Maharaj ki. Jai. Prabhupada ki. Jai. Új Vajdám ki. Jai. Nitály Gaur Premanand. Jó, szárom idő van. Visszafelé menni.